A műsorszám termékmegjelenítést tartalmaz. Köszöntöm a kedves nézőket, a vendégem a stúdióban Szabó Bakos Györgyné, az egyes számú választókörzet önkormányzati képviselője. Köszöntöm itt a stúdióban nálunk. Jó napot kívánok! A beszélgetésnek az apropója az az, hogy nem olyan régen fogadta el a közgyűlés a költségvetést, átbeszélgetjük a képviselőkkel, hogy mi mindenre van lehetőség ebben az évben, de visszagondolunk arra, hogy mi minden volt a múltban, tehát hogy mi minden történt meg. Az ön önkormányzati képviselősége a mostani ciklusban kezdődött, de nagyon sok fejlesztés valósult meg. Mi az, amiket a leginkább említeni ezek között? Hát... Több évet átívelt, meg talán még ciklust is, ugye például a múzeumnak a felújítása, ami azt hiszem az egyik legnagyobb falat volt. Szerencsére ezen túljutottunk, fölélegezhettünk ott a környékben élőkkel együtt. Nagyon régóta felújítás alatt áll a kőtár, ugye az a látogató központunk az Árpádház program keretén belül. Szerencsére ott is már a daru lekerült, utómunkálatok vannak, és ha minden igaz, akkor talán az idei augusztus 20-ai ünnepségsorozatra már látogatható lesz. Én voltam bent, meglepően nagy terek vannak. Tényleg már lógtak a madzagok, minden, tehát úgy néz ki, hogy azért sikerül, hogy elkészül. És... A másik, ami hát az utak, ugye azok az egész városban, nagyon sok helyen, biztos más körzetben is sok probléma van az utakkal. A Prohászka újult meg, szintén közműcserével, ugye ez a legnagyobb beruházás az utaknál, a közműcserék, és az egész részbe, az egész területemen elavult, tehát majdnem minden utcába, amihez hozzányúlunk, közműcserével kell felújítani. A másik, ami én szerintem egy nagyon-nagyon, az meglepően gyorsan, tehát nem volt ennyire korán betervezve a Vörösmarty tér. Ennek a körzetnek nem lehet azt mondani, hogy nagyon sok zöld területe van. Ennek nagyon örültem, hogy végre az egyik terünk megújult, és szép lett, most már virágok is kint vannak, nagyon kellett. A Jávor Otto tér is tulajdonképpen szerintem egy igazán jó zöld felület ennek a körzetnek a szélén van, ugyan meg már átnyúlik a másikba, de akkor is ad zöld felületet. Most már a növények is szépek, járható utak vannak benne. Én szerintem egy jó terület lett az is. Hát hirtelennyében ezek, amik így most már befejezéséhez is érnek, vagy értek. Nem sokára majd egy kicsit két beszélgetünk is róla, de még azóta teszem, hogy a Kisbudai út az, ami még tényleg annyira szépen megújult, ami most aztán nagyon jól lehet közlekedni. Igen, a Prohászkával együtt annak is sikerült, meg ott is lett, az muszáj volt, ott olyan közmű problémák voltak már, hogy halaszthatatlan volt, úgyhogy az is megvan. Hát van még mi, van még azért. Most egy kicsit a nagyobb beruházásokról beszélgessünk. Ugye a rendháznak az épülete azért, hát nem azt mondom, hogy nagyon gyors idő alatt, de azért belátható időn belül megújult, és most már nagyon szép a belváros. Miért kellett egyébként, vagy miért volt szüksége arra, hogy ez a rendház épülete megújuljon, és hát mennyire volt nehéz így a lakókkal ez az egész felújítás, hogy ugye ezért sokáig ott állt mondjuk a daru is a belváros közepén, és ugye hát sokáig tartott maga. Igen, hát tulajdonképpen ez a múzeum, ami az a rendház, ugye, ami múzeumként működött, ez egy rendház volt. Tehát ez igazából abszolút nem felelt meg a mai kor múzeumának, és hát le is volt már azért pukkanva egy kicsikét, tehát maga az épület is rászorult a felújításra, de egyáltalán az, hogy azért Fehérváron, a Királyok városa, stb., azért egy ilyen minőségű, európai színvonalú múzeum azért azt hiszem, hogy már esedékes volt.
Hát a lakókat sajnáltam nagyon én is. Sokszor álltam egy-egy sarkon, ott Jókai Jóskola, Ady Endrét, ott, mert hát nagyon nehéz volt az ott lakóknak ezt az egészet végigélni. Parkolóhely normál esetben is kevés, ilyen esetben meg, hogy ekkora területet elfoglal egy felújítás, hát ez a nagyon nehéz időszak volt. Túljutottunk rajta, és azt hiszem, hogy a végeredmény azért megérte, de hát ezen át kellett vergődni mindenkinek. Ugye a másik, amit említett ön is, és ami tényleg egy nagy beruházás, az a kőtárnak a létesítése. Ugye a köztársaság mozinak az épületét elkezdték átalakítani, nem tudom pontosan, hogy mikor, de hogy kicsit régebben, és most hol tartunk ebben az egészben? Most már a vége fele tartunk, a daru levonult, elbontották már a Várkörúton a palánkot is, tehát már kiszabadult az épület, és hát én bízom benne, hogy a határidőt, ha tudják tartani, akkor a 20. ünnepségeken már látogatható lesz. Itt mi minden valósul meg? Hát itt bemutatásra nagyon érdekes projektek lesznek, lehetőségek lesz benne, tulajdonképpen egy része kutatóként is működik, tehát a még feltáratlan, meg még kutatható dolgokat, tehát itt lesz egy kutató részlege is, és egy látogató, interaktív módon lehet majd megnézni az egész Fehérvár, meg a királyi hagyatékainkat, szóval sok minden látható lesz, ami most tulajdonképpen nem lehet bemutatásra. A régi bazilikának, ugye a Szent István által építetett bazilikának a maradványaiból is még a régi múzeum raktárában voltak, azokat is megpróbálják visszaállítani, valahogy beépíteni olyan látványelemként, hogy íme ez még az, abból a bazilikából van, amit hát felrobbantottak ugye a törökök. Úgyhogy sok érdekes dolog lesz benne, ami most nem látható, nincs sehol. Ugye mondta már a Jávor Otto teret, de még az országzászló teret is ide tehetnénk egyébként, mert na, ez is nem olyan régen újult meg. Nagyon szépek lettek, én azt gondolom, ezek a terek itt Fehérvár belvárosában. Mi mindenre adhatnak lehetőséget ezek a terek például? Hát elsődlegesen még polgármester úrnak volt az elképzelése, és azt próbálja megteremteni itt a városba, hogy a közösségi terek jöjjenek létre. Aznek nem voltak, egyáltalán nem voltak. Még ide vennetném a Bartók Béla teret, ugye azt ki is hagytam az előbb. Tehát itt ki lehet ülni, lehet élvezni egy kicsikét. Ott vagyunk a belváros szívébe, és mégis egy kis zöld parkba le lehet ülni. A Bartók Béla tér pedig kifejezetten a közösségépítés, tehát rendezvényekre. Annak is épült annak idején, a terv az volt, és hát most megvalósítottuk. Ugye itt akkor már beszéltünk egy kicsit arról, hogy zöldítés. Mi a helyzet a belvárossal? Milyen visszajelzéseket kap a lakóktól, hogy még hogyan lehetne zöldíteni? Szükségük lenne még egyetlen zöldre nekik? Szükség biztos, hogy lenne. Ők is tisztában vannak vele, tehát irreális elvárásokat nem támasztanak fel, legalábbis felém, hiszen hát látjuk a lehetőségeket. Na most azért egy pár ilyen kis fa zöld, ilyen virág, nagyobb virágládákba azért egyre több kerül ki, és nem csak a szűk történelmi belvárosba, hanem vittünk ki például, ami megújult út, Távirda út, Kégli-György utca, tehát ezért egy kicsit kijebb is, ahol nincs lehetőség, nincs fa, oda hát próbálunk ilyenekkel, de más lehetőségünk nincsen, nincs. Nem olyan régen került elhelyezésre József Attila szobra. Egészen pontosan hol lett elhelyezve, és miért volt szüksége arra, hogy ez a szobor pont ott oda kerüljön arra a helyre? Hát szegény szobor, ez nagy küzdelem volt. Gyakorlatilag lakossági kezdeményezés, tehát úgy indult az egész, hogy hál' Istennek vannak még olyan lakók a városban, ez a József utca 25 vagy 27-ből érkezett, hogy ugye ő a 27 mellett volt ez a szobor bent a parkba, a fák alatt elhelyezve. Na most, hogyha, ja és hát ugye fák benőtték, árnyék volt,
és hát jelentkeztek lakók, hogy hát valamit oda ott gondoznák, ültetnének, vagyis hát ha a Városgondnokság ültetne, akkor gondoznák valahogy egy kicsit szebb környezetbe legyen. És akkor jött az az ötlet, hogy tulajdonképpen nincs is jó helyen. Nem lehet megközelíteni, csak fűven, tehát nem lehetett rendesen megközelíteni. És hát valljuk be őszintén, szerintem 10 Fehérváriból 9 fogalma nem volt, hogy ott van egy József Attila szobor. Ugyanis ez a József Attila szobor eredetileg a Deák Ferenc utcába állt, amíg régen azt is József Attila utcának hívták. És amikor átkeresztelték Deák Ferenc utcára, tehát ugye csak a Budaiig lett a József utca, akkor felkerült ide, de akkor még a fák kicsik voltak. Aztán azt nem értem, hogy miért rakták annyira be akkor is, de szerintem rossz helyre került akkor. És akkor mondom, hogy ha már, hát ott nincs értelme virágokat, stb., hát akkor az árnyékba mit tudunk vele csinálni, akkor elkezdtem intézni azt, hogy vigyük ki. Ott van egy szervizút, tehát nem mindjárt a forgalmas út, van a szervizút, járda, stb., és akkor ott onnantól valamit kialakítani. Na, el is indult a tervezésre, minden jó, hosszadalmas volt az egész, meg művészt fölkutatni, meg stb. Tehát egy hosszadalmas folyamat volt, de végre sikerült, és úgy érzem, hogy egyrészt meg lett tisztítva a szobor, a környezet egy épített környezetbe került be, ahova be lehet menni, koszorút el lehet helyezni, tehát, és egyáltalán látható. Hát az első fő szempont az volt, hogy végre látható legyen, hogy van egy József Attila szobor. A megoldásra váró problémákat kérdezném öntől, mi minden van még a belvárosban, mi mindenre ad lehetőséget a költségvetés? Hát valószínű, hogy nagyon sok nézőnk is tisztában van azzal, hogy itt az elmúlt 3 év költségvetése az egyik sem volt normális költségvetés, hát az idei sem az. Amikor a költségvetés tervezése elkezdődött, akkor úgy álltunk neki, hogy mit kell visszavenni, bezárni, hogy egyáltalán a város működőképes maradjon a háború miatti energiaárak elszabadulása miatt. Ugye csak a lakosság kapta ezt a kedvezményes rezsiárat, úgyhogy hát elég feszített volt a költségvetés abból a szempontból, hogy egyáltalán működni tudjunk, talpon maradjon a város. Szerencsére nem lett annyira végtelenül nehéz, mint amilyennek kinézett akkor, amikor tervezni kezdtük, de hát ezek kellettek, amiket megléptünk, így fennakadás nélkül végig tudtuk csinálni. Új beruházás tervezése abszolút, de szóba sem kerülhetett az idei költségvetésbe. Annak örültünk, hogy gyakorlatilag a megkezdett beruházásokat végig tudjuk vinni. Így most egy kicsikét nyugalmasabb lett ez a körzet, mert új projektek nem indultak, illetve rossz mondom, mert Móri út végül is elindult, igaz, hogy az már nem az én körzetem, de azért egy-két dolog, de az is már ugye régebb óta be volt tervezve, és csak egy bizonyos szakasza tud most megújulni. De hát tervezni nagyon sok minden évek óta be van tervezve, mert van feladat. Többek között az utcákból is még nagyon sok felújítandó vár, de most idén ezekből egyet sem tudtunk betervezni. Mi jellemzi egyébként így a lakókkal a kapcsolattartást? Mennyire működik gördülékenyen? Hogyan tudnak önnel kapcsolatot tartani? Szerintem elég sokan keresnek. Tehát van élő kapcsolat nagyon sok. Amit talán megkönnyíti a kapcsolattartást az, hogy akivel kapcsolatba kerülök, meg régebb óta akivel kapcsolatba kerülök, társasházak közös képviselőivel, elég sokkal van elég szoros kapcsolatom, és ami olyan, hogy a területet érinti, könnyebben fel tudom venni velük a kapcsolatot, és mint például a Gyümölcs utcában csináltunk lombgyűjtést, ezt a tavalyi évben csináltuk, és ott is a közös képviselő, zsákokat, mindent hoztuk, vittük,
és a lakók segítségével megtisztítottuk a Gyümölcs utcát, ugye az a legzöldebb, leglombosabb területünk. És akkor biztosan vannak fogadóórák, és amikor ön el tud... Van, minden hónap második kedjén van fogadóóra, azt tisztességesen betartom, de én azt mondom, hogy legalább annyian keresnek, ha nem többen közbe, bármikor, vagy adhok éppen van valami probléma, akkor telefonon, e-mailbe megkeresnek, a fogadó órán annyira nem jellemző, hogy ott zúdítanák rám a problémákat, hogy eloszlik folyamatos. Nagyon szépen köszönöm, hogy a vendégem volt itt a stúdióban. Néhány dolgot meg tudtunk beszélni így az egyes körzet fejlesztéseivel és a jövővel kapcsolatban. Köszönöm szépen, hogy a vendégem volt. Köszönöm én is. Kedves nézőink, a köztér vendége volt Szabó Bakos Györgyné, az egyes számú választókörzet önkormányzati képviselője. Köszönjük a figyelmüket, viszontlátásra! A műsorszám termékmegjelenítést tartalmazott.